Sziasztok, én Zebui vagyok, vagy Zeubi, igazából kinek hogy tetszik, és életemben eljutottam ahhoz a ponthoz most először, hogy 20 éves létemre egy 10 éves kisgyereknek a videójára fogok reagálni. Nem gondoltam volna, hogy idáig süllyedek, de az a helyzet, hogy annyira kell nekem a nézettség, meg annyira irigy vagyok Balázsnak a munkásságára, élete munkásságára, hogy nem bírtam tovább, úgyhogy azt mondom nektek, hogy nézzük meg közösen ezt a videót. Sziasztok srácok! Ma egy komolyabb témával jöttem nektek. Ma ebben a videóban nem rólam lesz szó. Igen, hát hogy ugye ha valaki abba hagyja a videózást, akkor ugye mindig két dolog kell ennek tanúsítására. Az egyik ugye szomorú zene, a másik meg geci gondolatok, hogy itassuk az egereket. Egyébként nem értem, mert én nem gondolom, hogy olyan nagy ember lett volna, tehát Balázs az nem fedezett fel semmit, nem fedezte fel az evolúciót, illetve hát ugye a kvantumelméletet sem ő dolgozta ki, de majd ez a gyerek biztos, hogy meg fog győzni engemet. Vagy nem. Srácok, és ne is zavarni titeket, hogy most én Minecraftozok a háttérben, most nem ez a lényeg. Tehát most ezt vagy ne nézzétek, vagy nem tudom, mert most itt fogok játszani, nem jutott más jobb eszembe, hogy azért legyen teljesen unalmas a videó, mert nem fogjátok meghallgatni a véleményemet, viszont Balázs Riderről lesz szó, aki 48 perce posztolt egy videót körülbelül, amiben elmondta, hogy abba akarja hagyni a videózást, és abba is fogja hagyni a kiközösítések miatt. Komolyan mondom, srácok, én nem hittem volna, hogy ezt fogom mondani, de ez a videó olyan kimagasló költőireg, hogy Nietzsche elment a faszomba. És ilyenek miatt, meg mert már nem volt kedve hozzá sajnos. Tudjátok, nekem Balázs Rider eléggé régi barátom itt a Youtube-on. Az, hogy önmagában neked Balázs a barátod, avval semmi gond nincs. A gond inkább avval van, hogy nem kérdőjelezed meg az interpretációit, ugyanis Balázs az nagyon sokszor ellentmondásosan viselkedett, és erre már egyébként a korábbi videóimban felhívtam a figyelmet, úgyhogy most ebben nagyon nem is akarok belemenni. A lényeg, hogy igazából soha nem tartja be az ígéreteit, és ugye mindig azzal, hogy mond egy A állítást, és utána mond egy B állítást, ami teljesen más, mint a korábbi A állítása. Tehát, hogy azért ezeket szerintem látni kéne. Tehát nem szabad neki mindent elhinni, de komolyan ezek a Balázs Rider rajongók, ezek úgy viselkednek bazony, mint valami szektának a tagjai, vagy nem tudom. Tehát nem avval van a baj, mondom, lehet mindenkivel barátkozni, de nem szabad mindent feltétel nélkül elhinni. Ugye Dekrát is ugye azt mondta, hogy mindenről kételkedni kell, és egyébként én is ezt gondolom. Szemrebbenés és megkérdezés nélkül nem kéne elhinni semmit se az embereknek, és ezt kéne valahogy magukba tudatosítani, csak hát ugye nem mindenki akarja. Utána a kezdetektől fogva itt van velem, és támogat. Ő is, meg én is őt. Nagyon sok videójában szerepeltem, vagy hát inkább streamjében és videójában így összesen. De szerepeltem én is, és a másik barátunk Sanyi is. Ugye Vár, akivel még régebb óta jobban vagyok, de most nem Sanyi a lényeg. Ő is már hagyta abba, róla nem készült videó annó, mert most akkor még nem voltak ennyire beleszeretve a videózásba. Szóval elmondom, hogy Balázs Rider abba hagyta a videózást, mert ugye nem volt hozzá kedve. És emlékezzünk meg a csatornájáról, ugyanis nagyon-nagyon-nagyon fontos volt nekünk, és nagyon sokat segített nekem a fejlődésben ő is. Inspirált. És volt srácok sajnos tervben közös videó is, de így valószínűleg ez nem fog megvalósulni. Egy podcastra el szeretném őt hívni, hogyha benne van a témával kapcsolatban. De tehát akkor Balázs Rider abba akarja hagyni a videózást. Régen ugye Balázs, Lasz Balázs volt a neve Balázsnak. Ezt akartam mondani, tényleg nagyon összeszeretlen vagyok, mert nagyon megviselt most engem ez a téma, ugyanis nagyon sajnálom. De nehéz még erről beszélni. Szóval akkor abba akarja hagyni a videózást, és nagyon-nagyon sajnálom, tényleg srácok, még egyszer kell hangsúlyozom, 17 000 feliratkozó közel már a szám, és látszik, hogy ő nem a számokért csinálta. Valahogy én erre máshogy emlékszem, de világosítsatok fel, hogyha tévednék. Itt a Youtube-on. Utána a kezdetektől fogva itt van velem, és támogat. Ő is, meg én is őt. Nagyon sok videójában szerepeltem, vagy hát inkább streamjében és videójában így összesen. De szerepeltem én is, és a másik barátunk Sanyi is. Ugye Vár, akivel még régebb óta jobban vagyok, de most nem Sanyi a lényeg. Ő is már hagyta abba, róla nem készült videó annó, mert most akkor még nem voltak ennyire beleszeretve a videózásba. Szóval elmondom, hogy Balázs Rider abba hagyta a videó
17 000 feliratkozó közel már a szám, és látszik, hogy ő nem a számokért csinálta. Srácok, ebből a videóból megmondom őszintén, még van hátra 1 perc és 23 másodperc, de azt már nem fogom bejátszani. A lényeg, hogy elmondta ez a srác, hogy nagyon sajnálja, hogy Balázs abba hagyta a videózást, mert hogy ketten nagyon jó barátok, és hogy nagyon sok mindent segítettek egymásnak, de nekem önmagában nem ez a bajom, hanem ez a személyi kultusz, hogy úgy csinálunk, bazd meg, mint hogyha a Balázs az ilyen sérthetetlen, mint hogyha ő maga lenne az Isten, vagy nem tudom. Minden esetre azt mondta ez a gyerek, hogy ezen a héten fog csinálni vele egy közös podcastet, ahol reagálni fognak ezekre a kritikákra, úgyhogy én nagyon várom ezt a podcastet, és kíváncsi vagyok, hogy mi lesz benne, úgyhogy ennyit akartam, srácok, igazából további szép napot nektek, és hát majd jön ez a podcast, és valószínűleg majd arra is fogok reagálni, úgyhogy sziasztok! Annyira aranyos, hogy annyit sebez neki a hódás.